a paní, vím, jak se ruší žál. Já tíhnu duší, jen klejny karneval. Jo, ještě kiváno, korcsikot vagyok. Budapesten járt a prágai csalogány. Karel Gott csak nem 40 éve már a cseh könnyűzene csillaga, és úgy tűnik fénye semmit nem halványult. A 64 éves művész mindig híres volt viharos életéről, kiadott 154 lemezt, és még ma is sztárnak tartja magát, és igazából úgy is viselkedik. Nagyon jó tudni, hogy ilyen régen az élvonalban vagyok. 40 éve azt csinálom, amit szeretek. A koncertjeimen ma is telt ház van. Jó érzés, de egyben elkötelezettség is, mert ahogy múlnak az évek, elgondolkozom azon, hogyan tartsam a lépést a korral. Gott 14 évesen megnyert egy fütyülő versenyt, majd későbbi munkahelyén a Gépgyár zenekarában énekelt. Eleinte a dalolás csupán a pénzkeresetet jelentette számára. Imádott festeni, és egyszerűen kellett a pénz a festőszer számokra. Gyerekkorom óta festő szerettem volna lenni. Olajfestményeket készítettem, de először csak a nagyokat utánoztam. Utána találtam meg a saját stílusomat. Szerettem volna profi festő lenni, de nem vettek fel az akadémiára, és így énekelni kezdtem. Főleg azért énekeltem, mert pénzt kellett keresnem a hobbimra. Akkoriban rettenetesen drága volt a festék, és a vászon is. Az amatőr festők végül hangja miatt felvették a konzervatóriumba, operaénekesnek készült. Közben már haknizott különböző zenekarokkal. 1966-ban megkapta a Prága Arany Hangja díjat, két évvel később megnyert egy Cannes-i slágerfesztivált. Hazájában azóta töretlenül népszerű, ám az aranytorkú énekes magánemberként soha nem volt sikeres. Mit mondhatnék a magánéletemről, hiszen a gyerekeim is nagyok már. A művészi élet nem ideális a családi életre. Minden nap más városban vagyok, és kevés olyan partnerem volt, aki ezt elviselte. A kapcsolataim általában nem tartottak tovább 3 évnél. Többnyire egy olyan beszélgetéssel végződtek, hogy lehet-e ezt így tovább csinálni. Általában az volt a vége, hogy nem. Inkább azt az utat választottam, hogy tovább megyek és a művészi szakmát folytatom. A vadabb romantikus bohém életvitelről pedig sokan azt mondják, a művészek ilyenek. Karel Gott sosem nősült meg, bár van két házasságon kívül született lánya. Domenica 29 éves, Lucia pedig 14. A gyerekek ritkán látják, nincs igazán szoros kapcsolata velük. A művész azt mondja magáról, nem ideális apa, de jó barát. A lányaim nem követnek engem a zenei pályán, nincs tehetségük hozzá. A nagyobbik mostanában rockot hallgat. Nem baj, örülök annak, hogy a melódikusabb zenét kedveli. A kisebbiknek pedig egyáltalán nincs zenei érdeklődése, abszolút nem foglalkoztatja a zene. A sztár ma Prágában él, egyedül egy hatalmas házban. Mindig a szabadsága volt a lényeg, ezért is menekült el azokból a kapcsolatokból is, melyekből a lányai születtek. Ma, 64 évesen, túl egy szívinfarktuson, már másképp látja az életet. Az élet minden nap megkeveri a kártyáimat. Úgy érzem, művészként egyszerre több életet élhetek át. Főleg az érzelmi életem sokrétű, egyáltalán nem jellegzetes polgári életforma. Énekelek, és egyszerre több életet élek, holott naptárilag ez csak néhány év, a valóságban ez sokkal több. Az énekest a cseh művészek egy csoportja nemrégiben államfőnek is szerette volna jelöltetni, ám a prágai csalogány mégsem indult a megmérettetésen. Nem érdekel a politika, és nem is szeretnék benne részt venni. Jobb művésznek maradni, mert ha politikusként elmondanám, amit gondolok, már másnap nem lennék a posztomon. Karel Gottot a kritikusok már számtalanszor leírták és eltemették, de ennek ellenére a hódolók száma nem csökken. Szlovák tolmácsunk szerint Csehország hölgyei még mindig a lábai előtt hevernek. Szerénytelenség nélkül mondom, hogy sokan csak azért jönnek a koncertjeimre, hogy engem lássanak. Őszintén csak azért, hogy engem hallgassanak. Ez pedig ösztönöz engem úgy is, mint férfit, és úgy is, mint előadót. A mester a színpadon végül jól begyakorolt mozdulataival ismét elénekelte híres slágerét, ám Gottnak abban végül igaza van, hogy amíg a diszkókban lesz nosztalgia blokk, addig ő sztár marad.